Chan Thomas. Első szereplőnk Chan Thomas. Felismerése az egész életét tönkretette. Chan Thomas 1920-tól 1998-ig élt. Amerikai mérnök, önjelölt látnok volt, akinek a nevét elsősorban az 1963-ban írt, de évtizedeken át a CIA által titkosított könyve, az Ádám és Éva története, The Adam and Eve Story tette híressé. Háttér és pályafutás. Chan Thomas Kansas Cityben született 1920. február 15-én. Tanulmányait a Dartmouth College-ban végezte, majd 1943-ban elektromérnöki diplomát szerzett a Columbia Egyetemen. Később mérnökként dolgozott az amerikai légierő és a NASA kutatási projektjeiben. 1967-ben a McDonnell Douglas repülőgépgyártó vállalat titkos kutatói csoportjának tagja lett, amelyben ironikusan Boys in the Back Room, hátsó szobai srácok néven hívták részlegét. Csapatukat bízták meg a Viking űrszonda műszerének megépítésével. Itt került kapcsolatba a műszerek földi tesztelésénél a geológiai problémákba, és fedezte fel a pólusok mozgását és a kataklizmákat. Felfedezte az okot és hogy periódikus. Robert M. Wood csoportvezető később Thomast rendkívül innovatívnak és dobozon kívüli gondolkodónak nevezte. Felfedezéseit könyvben publikálta, felismerve, hogy a geológiai katasztrófák rendszeresek, és ismétlődnek 26 000 évente. Könyvét a CIA titkosította, bezúzta. Őt magát börtönbe zárta évtizedekre. Múltját megsemmisítették. Mindent töröltek és átírtak. 30 év raboskodás után szabadult. Nem volt tétlen a börtön évek alatt. Újabb könyvet készített, Utóhatás, Aftermath. Itt már felfedi az erkölcsi és társadalmi problémákat. Elkezd foglalkozni az UFO-kkal és azok emberiséggel való kapcsolatával, és kifejti a kormányzat felelősségét is. Az Ádám és Éva története. A könyv megszületése és titkosítása. Chan Thomas 1963-ban, más források szerint 1966-ban publikálta az Ádám és Éva története című művét, amelyben bibliai beszámolók, pre-bibliai legendák és geológiai bizonyítékok alapján azt állította, a Föld körülbelül 26 500 évente katasztrofális pólusváltásokon megy keresztül. A könyv második kiadásában ezt a dátumot már 6500-ra módosították. A CIA azonnal titkosította a könyvét, feltételezhetően attól tartva, hogy tömeges pánikot keltene, vagy titkos kormányzati kutatásokról árulna el információkat. A mű 2013-ban részlegesen, majd 2025-ben teljes egészében vált nyilvánossá, több mint 50 év titkosítás után. Megjegyzés: 2025-ben az eredeti oldalszám 1/3 jelent meg, tehát a teljes könyvet nem ismerjük. A könyv megírása után börtönbe zárták, könyvét bezúzták. Tudományos publikációit törölték. A könyvét újra kiadták rövidített verzióban, és mindent átírtak benne. Majd újabb verziót adtak ki, amit megint átírtak, és bővítettek pár oldallal. Az eredeti műve ismeretlen. A börtönből szabadulása után kiadott több könyvet betiltottak, titkosítottak, majd módosítva megjelentették. Előadásait, nyilatkozatait törölték. Sőt, iskolai végzettségeit és munkahelyeit is törölték. Volt munkatársai végül kiálltak mellette. Kritizálta a NASA-t,
hogy a viking űrszonda adatait meghamisította. Az ő által készített műszereket úgy kalibrálta át a NASA, hogy azok nem értékelhető eredményeket produkáltak. A könyv. A könyv központi állítása szerint a Föld mágneses mezője hirtelen és drasztikusan megváltozik, ami globális katasztrófát idéz elő. Thomas szerint ezek az események. Első. 26.500 évente ismétlődnek meg. A könyvében 6.500 évente semmisül meg a világ. Ez a módosított verzió. Elég gyenge módosítás, maga a módosító blamálta magát ezzel. Szuperszonikus szelek. Óriási cunamik és világméretű földrengéseket okoznak. Harmadik, órák alatt elpusztul a civilizáció. A következő katasztrófa víziója. Thomas részletesen leírta, hogyan fog kinézni a következő világvége. Kaliforniát tekintette a pusztulás kiindulópontjának. Először a Föld forgása megáll, és a lendülettől a légkör és a tengerek vize forog tovább a Föld forgási sebességével azonosan. Azaz óránként mintegy 1670 km/óra, ami körülbelül 465 méter per másodperc. Kaliforniában a hegyek úgy remegnek meg, mint a páfrányok a szélben. A hatalmas csendes óceán visszahúzódik. Majd több mint 3 kilométer magas vízheggyé változik, és megkezdi kelet felé tartó rombolását. A szerző szerint Los Angeles, San Francisco, Chicago, Dallas és New York csupán legendákká válnak, és alig marad kő kövön, ott, ahol milliók jártak néhány órával korábban. Amit a szél nem rombol le, azt a 3 kilométer magas víztömeg letarol és összeroppant. A szél és a víz szép lassan lendületét veszti. Utána egy új világ tárul fel. Tudományos szkepticizmus. A NASA szakértők véleménye. Martin Milzak, a NASA Langley kutatóközpontjának vezető kutatója szerint Thomas elmélete teljesen megalapozatlan. A paleomágneses kutatások azt mutatják, hogy a mágneses pólusok átlagosan 300 000 évente cserélődnek fel. Ez a folyamat évtizedekig tart, nem pedig órák alatt megy végbe. A földfelszínt érintő drámai változások nem következnek be. Geológiai bizonyítékok hiánya. A tudományos közösség szerint nincs empirikus bizonyíték Thomas elméletére. Bár a Föld mágneses mezeje valójában változik, ez soha nem okoz olyan katasztrofális eseményeket, amelyeket Chen Thomas leírt. Egy kérdés merül fel, ha ez az elmélet nem igaz, akkor miért van az állam oldaláról a hisztéria? Mert úgy ez egy megalapozatlan, empirikus bizonyítékok nélküli elmélet. Mégis kétségbe van esve az állam és minden állami és kormányzati szereplő. Egy későbbi videóban tárgyaljuk, hogy Chen Thomas védekezési és túlélési módozatokat is felvázolt. Rámutatott, hogy lehetséges a túlélés, és szükség van a felkészülésre. Értelmezés. Van geológiai bizonyíték. A földfelszín letaroltsága. A másik, hogy tengeri üledék van minden szárazföldön. A kőzetekben a pólusváltás nyomai megtalálhatóak. A habatortán, hogy a talajban 26 000 éves lerakodási rétegek teljesen nyilvánvalóan láthatóak. Igazán itt nincs miről beszélni. A következő részekben további tudósokat veszünk sorra, akik felismerték a kataklizmát, és magát az özönvizet, és a geológiai eseményeket. Hozzá kell tennem, ezeket a gondolatokat közzé is tették. Köszönöm figyelmeteket,
Sziasztok!